kapcsolatunkban. Fogad nagyon sok szeretettel ezt a neked címzett dalt. Yeah. 25 voltam, megtaláltam a hitem. Annó azt gondoltam, hogy nem létezik ilyen, hogy az ember pályán van és aztán megy előre. Persze motoszkádban vajon kiélettem nője. Aztán váratlanul megláttalak. Reméltem nem szúrod ki, hogy rád egy szempár ragad. Újjászülettem, nem vagyok szektárs alak, de senki sem lesz jó keresztény egy nyár alatt. Hogy láttam, imádkoztam 6 hónapon át. Hihetem, hogy a szívemet csak az Úrnak adom át. Mert ezt kapod hozományként, nem egy palotát. Szürke herceg helyett efészusi katonát. Azon voltam ki, hogy folyam minden rettegem. Elkezdtem izgulni, nehogy valaki elvegyen. Úgyhogy megkértem a kedvenc pásztor rapperem. Segítsen abban, hogy egy kávéra gyere el velem. Lehet jól ment az első randi, jött az eljegyzés, aztán a laxi. Máig nem tudom, hogyan lettem neked jó parti, de most már nincs más választásod, csak én úgy, hogy tarts ki. Megtörtént a megváltás, az ölembe hullott, de nem várt élet. Az Úr mindenkinek készít egy társat, és én nekem ő adott téged. Megtörtént a megváltás, az ölembe hullott, de nem várt élet. Az Úr mindenkinek készít egy társat, és én nekem ő adott téged. Sok csodálatos sztorink van, szeretem, mikor fekszel a karjaimban. Mintha most hangzott volna csak el a holtom iglan, és már ugrálnak a gyerekek a nappaliban. Isten, éljük most is munkád az utat, együtt éljük át a hullám vasutat. Az élet, mint vulkán, fúj ránk hamukat, és kijönnek a hibáim, te tudsz rá tanukat. Profi vitázol, hogyan jövök ebből ki. Persze a szeretet a problémákat feldönti. Minden esetre tudom, hogy nem árt fejlődni. Figyeld, megleplek, mint az NBA Steph Curry. Mosolygok, ahogy írom a sorokat. Esténként várattal robban egy közös sorozat. Szeretek minden pillanatban veled elveszni, meg gyerek sírásra hajnalba felkelni. Hálás vagyok mindennél, a dicsőség az egészért az Istené. Veletek együtt töltött időből se sincs elég. A feszültség összeold, a család mint egy félelé.